Sziasztok! Ismét egy Sovol SVO8 videóval jelentkezem, de ez még nem a Fuvoka frissítés második része. Ma az SVO8 felhasználók karácsonyra kapott hivatalos firmware frissítését fogjuk alkalmazni, és megmutatom, hogyan tarthatjátok meg az összes kalibrációt és beállítást, beleértve a nyomtatási előzményeket is, hogy a telepítés a lehető leggyorsabb és legsimább lehessen. Igazából ez a módszer bármely Clipper nyomtatóhoz és jövőbeli frissítéshez is hasznos lehet. Kíváncsiak vagytok, mi újdonság érkezett most? Ezt is felfedezzük, kezdve azzal, hogyan használjuk ki az új vészfolytatás funkciót. És igen, még mindig várnunk kell arra a meglepetés nyomtatóra, amely úgy tűnik, hogy az ünnepek környékén elakadt a szállításban. Nagyon reméltem, hogy az év vége előtt össze tudom hasonlítani az SVO8-tel, de sajnos még nem érkezett meg. Ha újak vagytok itt, én Gergó vagyok, és ez itt a Gergó Print 3D, egy YouTube csatorna, amely a 3D nyomtatásról, lézergravírozásról és más szórakoztató DIY projektekről szól, gyakran játékosan kis unokaöcsémmel. Nézzétek meg növekvő videólistánkat, tele tippekkel és trükkökkel, és nem is csak Sovol nyomtatókhoz. Ahogy mindig, most is gondoskodtam fordításra kész feliratokról és részletes fejezetjelölőkről, hogy használjátok őket bátran. Elég régóta nem adott ki a Sovol szoftver frissítést az SVO8-hez. Lényegében ez az első frissítés a nyomtató megjelenése óta. Kicsit csalódott voltam, hogy nem találtam az új verziót a változás naplóban, a wiki erre kijelölt részében, de legalább magunk fedezhetjük fel a változásokat. A mai terv tehát a következő: készítünk egy biztonsági mentést, letöltjük és előkészítjük a frissítési adathordozót, alkalmazzuk a frissítést, visszaállítjuk a mentett beállításokat, majd végül felfedezzük és teszteljük az újdonságokat. Első lépés tehát biztonsági mentés. Ne hagyjátok ki ezt a lépést, mivel a frissítés felülírja az összes beállítást és kalibrációs adatot, még a nyomtatási előzményeket is törli. A biztonsági mentés időt takarít meg nekünk, és visszaállíthatóvá teszi a nyomtatási naplót. Személy szerint ilyenkor mindig teljes IMMC mentést készítek. Ehhez a nyomtatót az oldalra kell fordítani, az alsó burkolatot eltávolítani, és persze szükséges egy IMMC olvasó és a Win32 Disk Imager használata. Erről részletesen beszélek ebben a korábbi videóban. Azonban ez azért talán túlzás. A legtöbbetek számára valószínűleg elegendő csak letölteni a konfigurációs fájlokat és az adatbázist. A konfigurációs fájlok letöltéséhez egyszerűen válasszátok ki mindent a mainsail gépház oldalában, majd töltsétek le őket. Legyetek óvatosak, ezt a böngészőből kell elvégezni, mivel az Orca-Slicer eszköz oldaláról nem működik a letöltés. Emellett figyeljetek arra is, hogy a Chrome biztonsági beállításai blokkolhatják a letöltést. Tudatosnak kell lenni, hogy a konfigurációs fájlok tömörített verzióját megszerezzük. Ellenőrizzétek kétszer is, hogy valóban letöltöttétek-e őket. A zip fájl az eszközön is megmarad, nem törlődik frissítéskor, úgyhogy azért van még egy biztonsági háló. A nyomtatási előzmények mentése kicsit trükkösebb. Bár le lehet tölteni egy CSV fájlt mainsailből, de nem vagyok biztos benne, hogyan lehetne ebből visszaállítani. Ha valaki tudja, hogy lehet a Print History CSV-t közvetlenül importálni, hát kérlek ossza meg velünk a kommentben. Én egyszerűbb megoldásként javaslom az adatbázis fájlok közvetlen letöltését WinSCP vagy hasonló fájl átviteli segédprogram segítségével. A bejelentkezésnél a felhasználó név Sovol, a jelszó Sovol, majd le kell tölteni a 2 MBB fájlt a Home, Sovol, Printer Data, Database könyvtárból. Miután ezek megvannak, hagyjátok bekapcsolva és elindítva a nyomtatót, miközben gyorsan előkészítjük a frissítési adathordozót. Ez szükséged lesz egy USB meghajtóra, én egyszerűen azt használtam, amelyik a nyomtatóval érkezett, és ezen vannak a Wi-Fi információk, bár azt javasolják, hogy formázzuk meg, nekem formázás nélkül is működött. A hivatalos wikiben található Google Drive link segítségével elérhetjük ezeket a fájlokat, csak a DB fájlt kell letölteni, és az USB meghajtó gyökérkönyvtárába menteni. Én nem változtattam meg a fájl nevét sem, viszont jó szokás a USB meghajtó leválasztása, mielőtt kihúznád. A frissítés alkalmazásához győződj meg róla, hogy a nyomtató be van kapcsolva, és teljesen betöltött már. Egyszerűen csatlakoztasd a USB meghajtót a nyomtató egyik oldalán található port valamelyikéhez. A gyári mini kijelzőn nem láttunk semmilyen folyamatjelzőt, de ha egy HDMI képernyő is csatlakoztatva van, az elsötétül, majd újraindul körülbelül 1 perc múlva. Akárhogy is, csak vár 2-3 percet, míg a nyomtató újraindul az új szoftverrel. Igazából ennyire egyszerű, a frissítés sikerességéről meggyőződhetsz, ha megnézed a DB fájl törlődött-e a USB meghajtóról, ezen kívül a verziószámnak 2.4.6-ra kell változnia, amit a mini kijelzőn
ellenőrizhetünk. Bár a G-code fájlok és az időbélyeggel ellátott konfigurációs fájlok mentései megmaradnak, az összes aktív konfigurációs fájlt felülírja ez a frissítés, és a nyomtatási előzmények is törlődnek. De hát pont ezért készítettük a biztonsági mentéseket. Időt spórolhatunk, ha a különböző kalibrációkat nem kell újra elvégezni, mint például a Z-offset, PID hangolás vagy input shaper vizsgálatok. Megmutatom, hogyan lehet szelektíven áthozni a korábbi konfigurációkat. Egyébként ezt a technikát ebben a korábbi videómban már részletesen bemutattam, a mélyebb megértés érdekében érdemes ezt is megnézni. Szóval kezdjük a printer CFG fájllal, készítünk egy időbélyeggel ellátott másolatot az új fájlról, majd megnyitjuk a szerkesztőben. Az egészet kijelöljük és átmásoljuk a mergely.com bal oldalára, ez lesz az új oldal. Ezután behúzzuk a korábban mentett verziót a jobb oldalra, ez lesz a régi, és rögtön látjuk is a különbségeket, vegyük őket sorra. Először újra hozzá kell adnunk a makrógyűjteményem include sorát, ha még nem használod makrókat, nézd meg ezt a videót, ahol ezekről a praktikus kiegészítésekről beszélek. Egyszerűen kattintsunk az adott sor előtti kis nyílra, hogy átvigyük az új fájlba. Az új verzióban feltűnik egy új include sorban a plr.cfg. Természetesen megtartjuk, mivel az felelős az új vészfolytatás funkcióért. Érdemes végignézni a videót, mert még tesztelni fogjuk ezt az izgalmas új opciót az új firmware-ben. Lefelé haladva további bővítéseket látunk a gyorsulásmérő és rezonancia vizsgálati szekcióban, ezeket is természetesen megtartjuk. Az alapértelmezett input shaper paraméterek nincsenek kikommentelve, így átmásolom a saját kommentált soraimat, ne felejtsük majd el az eredeti mért értékeket is átmásolni a fájl alján, így nem kell majd újra elvégezni a rezonancia tesztet. Az SVO8 finomhangolásáról szóló videómban néhány módosítást végeztünk a Probe, vagyis szonda szekcióban, 3D Print Daemon ajánlásai alapján. Ezeket a változtatásokat az új beállításban is szeretném megtartani, ezért átmásolom őket. Kísérleteztem a léptető motorok forgatás távolságainak megváltoztatásával, de végül visszaállítottam az alapértékeket, ennek ellenére megtartom ezeket a frissített sorokat, mivel a megjegyzésekben szereplő saját mért értékeim később még hasznosak lehetnek. A driver SGTHRS értékét növelnem kellett, hogy megszelítsem a túl hangos szenzor nélküli Y-tengely alaphelyzetbe állítását. Ezt a módosítást is át kell vinni az új konfigurációba. 3D Print Daemon azt is javasolta, hogy lassítsuk le a második Z-tengely alaphelyzetbe állítást a szonda pontosságának javítása érdekében, úgyhogy ezt a beállítást is áthoztam. Hasonlóan az input shaping értékekhez kikommenteljük az alapértelmezett PID értékeket is, és átmásoljuk a saját mért értékeinket majd a fájl alján. Ezt mind a tárgyasztal, mind az extruder fűtéséhez meg kell tenni. És itt van az a ventilátor frissítés, amiről nemrég beszéltem ebben az SVO8 videóban. Kicsit csalódott vagyok, hogy a Sovol nem tette ezt az nagyszerű fejlesztést ebbe a frissítésbe, de semmi sem akadályoz meg abban, hogy mi magunk hozzáadjuk, mivel ez már benne volt az én régi beállításaimban, nekem csak át kell másolnom az új oldalra. Megváltoztattam a minikép kijelzőm színét is, amit szintén áthozok. A Sovol frissítette a LED ciklusidőt, így most már helyesen halványulnak, nekem már korábban is benne volt a beállításaimban ez a javítás. Az inaktivitás mély időt 10 percről több órára növeltem, hogy megfelelően előmelegíthessem a tárgyasztalt és a burkolt nyomtatóteret. Végül átmásoljuk az összes korábbi beállításunkat és kalibrációnkat a printer CFG fájl alján. Győződjünk meg arról, hogy mind a tárgyasztalra és a fúvókákra vonatkozó alapértelmezett PID sorok, mint pedig az alapértelmezett input shaper sorok ki vannak kommentelve felül is. Ezek után kijelölhetjük az összes szöveget a Mergely bal oldalán, kimásoljuk, majd beillesztjük a mainsail fülön nyitva levő printer CFG fájl tartalmának helyére. Mentsük el és zárjuk be. Átnéztem a többi konfigurációs fájlt is, és észrevettem, hogy a moonmaker.com is módosult, úgyhogy visszaállítottam a korábbi beállításomat, ahol kikommenteltem az autorender sort. Ez kapcsolhatóvá teszi az autorender kapcsolót a timelapse készítésénél. Nem értem, miért zárolják ezt a
kikapcsolt állapotban, mind a korábbi 2.3.3-as, mint pedig az új 2.4.6-os verzióban. A következő fájl, amit érdemes lehet szelektíven visszaállítani, az a macro.cfg, de csak akkor, ha végeztél rajta módosításokat korábban. Ismét Merge-it használom a változtatásaim visszahelyezésére, lényegében az előnyomtatási rutinok különböző részeit igazítom úgy, hogy azok megfelelően működjenek az alapértelmezett 60 foktól eltérő tárgyasztal hőmérsékletekkel is. Ez nagyon fontos, ha PLA-en kívül más filamenteket is tervezel nyomtatni. Erről többet a PETG nyomtatásról szóló korábbi videómban beszélünk. Azt is észrevettem, hogy Szóval néhány a vészfolytatáshoz kapcsolódó makrót és hívást is hozzáadott ebben a firmware frissítésben, és kijavították a resume makro hibáját. Ez egy olyan javítás, amit már egy nyári videómban mutattam, de így most mindenki megkapja ezt a hivatalos forrásból is. Mindjárt teszteljük ezt az új vészfolytatás funkciót. Talán észrevetted, hogy jelentősen romlott a webkamera minősége. A Crow's Nest conf file-ban szelektíven visszaállíthatjuk a nagyobb felbontásra vonatkozó sorokat, és azt a villódzás eltávolító sort, amit a burkolatról szóló videómban ajánlottam hozzáadni. Nem olyan nagy baj, hogy a nyomtatási előzmények törlődtek ezzel a frissítéssel, ha követted a tanácsomat és biztonsági mentést készítettél korábban a Moonraker adatbázisról. Most egyszerűen csak vissza kell másolni a korábban mentett fájlokat a Home, Szóval, Printer Dara, Database könyvtárban a WinSCP segítségével. A végén újra kell indítanunk a nyomtatót, hogy mindezek a változások életbe lépjenek, és voilà, itt van a visszaokosított vezérlőhűtés, a nyomtatási előzmények és minden más. Mielőtt tesztelnénk és megnéznénk a változásokat, kérlek értékeld erőfeszítéseimet egy lájkkal. Köszönöm, ha megtetted. Egy gyors tesztként kinyomtattam ezt a praktikus kis kulcstartó sípot 3D Michael-től, belinkelem majd Thingiverse-en a leírásba. Ez egy apró, hasznos nyomat volt, ami gond nélkül elkészült. Azért óvatos voltam, a tárgyasztal sarkában nyomtattam, hogy ne sérüljön a PI lapom, ha az offset mégsem állt volna vissza helyesen, de rendben visszaállt. Így bátran követheted a módszeremet. És most jön az igazság pillanata. Működik-e a vészfolytatás? Elindítottam egy második nyomtatást, de körülbelül a harmadik rétegnél megszakítottam. Újra bekapcsoltam a nyomtatót, elindult ugyan, felbutolt, de nem folytatta automatikusan. A Resume Interrupted parancsot kellett használnom manuálisan, erre már megtalálta a Clipper az utolsóként nyomtatott fájlt, a fejrészleges alaphelyzetbeállítást végzett, majd megvárta a tárgyasztal és fúvóka felfűtését a jobb hátsó sarokban, és ezután folytatta a nyomtatást a 4-es rétegnél, és be is fejezte, minden rendben. De milyen lett a nyomat? Hát sajnos jelentős rétegeltolódás történt Y irányban, jobb, mint a semmi, de azért messze van a tökéletestől. Valószínűleg némi bizonytalanság van az alaphelyzetbe állításnál, talán lehet szerencséje is az embernek, arra gondoltam még, esetleg az Y-tengely szenzor nélküli alaphelyzetbe állításának módosítása okozhatta, ezt még lehet tesztelem majd. Mindenesetre jó tudni, hogy így működik, az áram visszatéréskor a folytatás nem automatikus, manuálisan kell indítanunk a Resume Interrupted makrót, de ha épp jelen vagyunk, és az tárgyasztal még elég meleg ahhoz, hogy megtartsa a modellt, azért ez egy utolsó mentőöv lehet. Szóval megéri frissíteni? Hát persze, nincs ok ellene, csak 15 perc az egész. Bár nem frissíti a Clippert vagy a Moonraker újabb verzióra, van benne néhány hasznos hibajavítás, és jó, hogy most már van vészfolytatás funkciónk. Az ünnepek alatt kicsit kikapcsolódunk, de rengeteg tervünk van 2025-re, iratkozz fel, ha nem akarsz lemaradni ezekről. Nagyon köszönöm, ha használod partner linkjeimet, és ha nem használod a Honey böngészőbővítményt. Kiderült ugyanis, hogy a Honey ellopja partneri jutalékainkat úgy, hogy lecseréli böngésző sütijeit bármilyen vásárlás utolsó lépésénél. Nagy botrány, érdemes utána nézni ennek a YouTube-ban. És köszönet azoknak is, akik közvetlenül támogatnak minket, a Ko-fin. Ezek teszik lehetővé a nektek tetsző tartalom készítését. Akár az SVO8-en dolgozol, vagy más gépen, GoPrint 3D, vagyis nyomtas 3D-ben jövőre is. Köszönöm mindenki kedves támogatását itt a Gergo Print 3D-nél. Boldog 2025-öt!